Országosan is egyedülálló szűrőprogramra készül a Vandellik Egészségcentrum a közelgő Diabetes Világnap alkalmából. A tervek szerint akár Veszprém minden polgára megtudhatja, hogy hajlamos-e a cukorbetegségre. Ehhez csak egy kérdőívet kell kitölteni. Nem csak egészségünk megőrzése miatt lesz érdemes részt venni az akcióban, a tesztet visszaküldők között ugyanis ajándéksorsolást tartanak. Érdekes adat, hogy a cukorbetegségben szenvedők száma a világ harmadik legnagyobb országának népességével egyenlő. Hangzott el azon a sajtótájékoztatón, amely a diabétesz lappangó veszélyeire is felhívta a figyelmet. Reinhard Béláné, a Cukorbetegekért Alapítvány elnöke többek között arról beszélt, hogy látásvesztés, infarktus, veselégtelenség és amputáció is fenyegeti azokat, akiknél későn fedezik fel a betegséget. Veszprém a közelgő Diabétesz Világnap alkalmából most egy országosan is egyedülálló programra készül. Megszűrnék akár Veszprém teljes lakosságát is. A Vandellik Egészségcentrum honlapján van egy elektronikusan 1 perc alatt kitölthető kérdőív, amihez 3 fontos paraméter kell, a testsúly, a testmagasság és 1 centivel megmérhető haskörfogat, és még 5 gyorsan megválasztható kérdést kell beixelni, beklikkelni, és utána ez kiad egy eredményt, ami megmutatja, hogy az elkövetkezendő 10 évben mekkora lesz a rizikója az illetőnek arra, hogy cukorbeteg legyen. Természetesen a program itt nem áll meg, akinél fennáll a cukorbetegség lehetősége, a kitöltött kérdőív értékelése után további segítséget kaphat. Ha kitöltötték a kérdőívet, akkor a kockázatot az eredmény lapon az illető el tudja olvasni, és ott ajánlatot kap arra, hogyha magas a kockázata, vagy kifejezetten magas, vagy mindjárt mutatok egy ilyen lapot, akkor egy vércukorterhelést kell csinálni. Ez a vércukorterhelés abból áll, hogy éhomra egy vércukorvizsgálat, utána 75 g glukózt tartalmazó oldat elfogyasztása, majd 2 óra múlva ismételten egy vércukorvizsgálat. A vizsgálatot nem vénás, hanem újbegyből vett vérből elemzik. A szűrőprogramot támogatja a megyei kórház és a város is. Én ezért vállaltam el egyből azt a felkérést, amivel az alapítvány, illetve főorvos úr megkeresett, hogy egy olyan különleges akcióba kezdjünk most, ami egy ilyen nagyvárosi szűrés. Ez a nagyvárosi szűrés, amit most elindítunk. A prevenciónak az első lépése az, hogy tényleg az első lépés az, hogy saját magunk, és a lehető legegyszerűbben nézzük meg, hogy milyen veszélybe vagyunk, vagy nem. Nem csak az egészségünkért érdemes tehát részt venni a szűrőprogramban. A kérdőívet visszaküldők között ajándékokat is kisorsolnak.